Köszöntöm Önöket, ez már a Weekend második része, amelyben a gasztronómiai élmények után a zene vizére evezünk, hiszen a témánk az elsőként, hogy jubilál a nyírbátori zeneoktatás. Ezzel kapcsolatosan érkeztek vendégek a stúdióba, de egyelőre talán Kis Irmát láthatják majd a képeken, aki tagintézmény vezetőként van itt. Köszöntöm Önt. Én is köszöntöm sok szeretettel, és köszönjük a lehetőséget, hogy eljöhettünk Nyírbátorból, és elmondhatjuk, hogy valóban 40 éves az intézményes zeneoktatás Nyírbátorban, aminek az évfordulóját 2016. június, április 16-án 15 órai kezdettel fogjuk ünnepelni. Hát a Nyírbátori Kulturális Központ színház termében, ami egy jubiláló ünnepi hangverseny lesz. Részt vesznek egykori és mostani jelenlegi diákjaink, tanáraink. A koncert az nyilvános, mindenkit sok szeretettel várunk. És hát hogy honnan indultunk? Igen, pont ezt akartam hogy honnan kérdezni. Indultunk? Hát 1976, ugye az a 40 év innen 2016-hoz számolva, Szabolcsi Miklós volt a megalapítója ennek a zeneiskolának, aki akkoriban még nem élt Nyírbátorban, de találkozott egy városvezetővel egy dunai hajózáson, és ő hívta haza, hogy jöjjön és alapítson egy zeneiskolát, és mindig vágyott, ő mindig egy ilyen nagyon agilis, erőteljes, akarású ember volt, és elvállalta ezt a hazahívást, és segítségével a városi vezetésnek megalapította a zeneiskolát. Először egy patika épületében folyt az oktatás, aztán egyre bővült, és a városnak a egyre többen akartak jönni a gyerekek, zenét tanulni akaró gyerekek, és egyre több tanszak indult. Ma már több mint 12 tanszakon folyik a zeneoktatás iskolánkban. És hát gondolom nem az eredeti kiindulási helyen, hanem ugye, ahogy kinőtte magát az igény, kinőtte magát maga az intézmény, akkor gondolom váltottak egy sokkal nagyobb központra. Most körülbelül milyen számadatokkal gondolkodnak, hiszen itt ezért említette, hogy hány intézmény, vagy szak, vagy kar van, de mondjuk hány diák jár oda? 240 körül van aztán most, igen, a létszámunk, a tanulói létszámunk. A város iskoláiból járnak leginkább hozzánk a gyerekek, de vidékről is szívesen fogadjuk, és jönnek is. Hát gondolom, ott Nyírvasvár és a többet azért megmozgatunk egy pár helyet, viszont én amondó vagyok, hogy mutassuk meg azt, hogy a stúdió másik szegletében kik érkeztek még Irmával. Jó. Felpattanunk és átsuhanunk a stúdió másik részére, hiszen itt van velünk Vas Péter és Nagy Éva. Péter oktatóként, Éva pedig tanulóként, szervusztok! Szervusztok, szeretettel köszöntjük a kedves közönséget. Na de hát ez nem azt jelenti, hogy akkor tanárnő egyből elkezd valamit, pedig már ugye milyen szépen helyet is foglalt, viszont kísérni fogja talán majd a tanulónkat, ugye Évát. Azt látom amúgy Évánál, hogy nem feltétlen számomra egy nőies hangszer van a kezedben, nem egy fuvola, hanem egy ilyen erőteljesebb, masszívabb hangszert tartasz. Mi is van a te kezedben? Egy varázskürt van az én kezemben. Nagyon, hát úgy 2-3 éve játszom ezen a hangszeren. Nagyon szeretek ezen játszani. Azt mondják mondjuk, hogy itt is el kell indulni valahonnan, meg kell mászni a létrafokokat. Te mondjuk furujával kezdted és eljutottál idáig, vagy ezzel a vadászkürttel kezdted egyből? Igen, furujával kezdtem, és utána váltottam vadászkürtre. Egyből? Ez gyakori amúgy? Igen, gyakran szoktuk ezt alkalmazni. Ugye egy kicsit, hogy bőlére ereszem, 9. tanéve tanítok az alapfokú művészeti iskolába. Ugye intézményvezetőnőm már mondta, hogy nagyon komoly hagyományokkal rendelkezik a Nyírbátorban a zeneoktatás. Az előző igazgató úr is kürtös volt, mi ennek a hagyományait próbáljuk ápolni. Kérdezted, sokan ugye férfias hangszernek tartják a részfúvós hangszereket, de nem feltétlenül így van, az engem is egy hölgy tanított. Sok éven keresztül ő szeretette velem meg a részfúvós játék művészetét, és én is ezt próbálom átadni a növendékeimnek. Különleges szerepünk van,
tagintézmény vezetőnő már utalta arra, hogy a régióban kapcsolatteremtő és kapcsolattartó szerepe van ugye a zeneiskolának, ugye több intézményből járnak hozzánk gyerekek. Kirendelt tagozatot is működtettünk, több olyan művészeti együttesünk van, amelyik nemzetközileg is elismert, például a Fúvós zenekarunk, a Nyírbátori Koncertfúvós zenekar, melynek tagja Éva is. Akkor ugye, gondolom, nagyon sok szép helyre eljutottál igen. Már az elmúlt években. Hát szeretnénk továbbra is ugye eljutni. Nyáron is vannak törekvések a művészeti vezető által. Van híres ütőegyüttesünk is, aki szintén nemzetközileg elismert és díjazott. És ne felejtsük el, hogy ők tavaly ünnepelték fennállásuknak a 35. évfordulóját. Hatalmas nagy közönség előtt, és nagy sikerű volt mind a két rendezvényünk. Uh-huh. A gyerekek nagyon motiváltak ezeknek az együtteseknek a szereplése miatt, hogy oda járhatnak. Hát ma Éva itt van a nagy jubileumi rendezvény is, tehát lényegében te is fellépsz majd a koncerten. Én amondó vagyok, hogy nézzük meg, hogy hogyan is hangzik ez a vadászkürt, milyen hangja van. Ugye tanárnő segít neked, megalapozzátok itt a hangulatot egy ilyen kis fél percben. Mert amúgy olyan szép, még mindig közkedvelt hangszer ugye a zongora. Mik azok a standard hangszerek, amiket mondjuk szívesebben választanak Nyírbátorban a gyerekek? Nyírbátorban nagyon szeretik az ütőt, az ütős hangszereket, nagyon-nagyon nagy sikere van, de nagyon szívesen jönnek szaxofonra. Nagyon jó a szaxofon tanszak nálunk. És azt lehet előképzettség nélkül tanulni, mert ott azt mondják, hogy nem mindegy, hogy hogy áll az a száj, meg az a nyelv, a fog, stb. Hogy először érdemes esetleg a furulya, a trombita, és így tovább. Hát szakmai szempontból megítélve természetesen érdemes először furujával kezdeni, uh-huh. De nem csak a hangok, meg a száj szájtartás kialakítás szempontjában, hanem a tanár és a diák, hogy egymásra tudjon hangolódni. Nagyon fontos, hogy ugye ma a köznevelés rendszerében élménypedagógiáról szoktak beszélni, ez most nagyon divatos szó. Egy zenésznek, egy zenetanárnak nagyon könnyű dolga van, mert kevesen tudják, hogy egy tanár, egy gyerek van egy fél órás órában, úgyhogy sokkal több mindenre jut idő, hogy észrevegyük, esetleg az olyan dolgokat, amiket fejleszteni kell, olyan területeket, és tudunk rajta segíteni, valamint a zene tanulás, a zenélés folyamat egy rendkívül komplex folyamat. Nem csak az íráskészséget fejleszünk, hanem egyben mindent. Közben számol a gyerek, felismeri a hangot a zenében, több utasítást is kell követni, és ezáltal ez rendkívül hatékony. Mennyire lehet amúgy a zeneoktatás terére, hogyha gondolok, mondjuk a gyerekekkel egyből megszeretetni egy hangszert, hiszen ott van az a fránya elmélet, ott van az a fránya szolfés. Szerint Vivien tanult szolfést? Soha. De tanultam, tanították, igen. Mindenképpen fontos a tanárnak a személyisége, az, hogy a gyerek hogyan kötődik a pedagógushoz, és hogyha itt megnyerjük a gyereket ehhez a hangszertanuláshoz, akkor már a szárazabb részét is szívesebben veszik. Na hát ez is milyen fontos, hogy milyen oktatóhoz kerül a gyermek. Nekem otthon két gitárom már csak a falat díszíti, pedig lehet, hogyha egy olyan tanárhoz kerülök, akkor még most is hazamegyek a weekend után, és esetleg gitározok kettőt. Te mennyire szereted amúgy a vadászkürtöt? Gyakorolsz otthon bőségesen? Szoktam nagyon sokat gyakorolni. Ez majdnem az életem fele. Annyira szeretem. Jaj, de aranyos, és micsoda jó kis marketinges lenne az intézménynek, a tagintézménynek. Amúgy tényleg visszatérve, ugye több mint 200 tanulója van az intézménynek. Ez rengeteg diák. Van esetleg olyan, hogy kuriózum hangszert szeretne választani valaki? Mint például nekünk van egy nagyon kedves ismerősünk, Barkóczi Beáta, aki az indiai kultúrában otthon van, és imádja a szitárt. És ő szitár művészként is ismert itt a térségben. Vannak ilyen különlegesebb hangszerek esetleg Nyírbátorban? Az alfokú művészeti oktatás tantervi követelménye ezt nem teszi lehetővé. Tehát azért ott meg vannak határozva, hogy milyen hangszereket taníthatunk.
Úgyhogy ilyen szitárral. De gondolom, nem... van egy-kettő, aki azt mondja, hogy már pedig én az elektronos csellót szeretném kipróbálni a nagy bőgő után, vagy bármi ilyesmi, de ez már a jövő zenéje, mondhatom úgy, és akkor le is konferálom ezt a beszélgetést. Én nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívásunkat, és akkor még egyszer április 10. Április 16. délután 3 óra Nyírbátor Kulturális Központ Színház terme. Minden érdeklődőt sok szeretettel várunk. És Nyírbátor után pedig Máté Szalkára utazunk, nem is tudom hirtelen melyik kamerába nézek, oda nézek Reiher Danira, hiszen jótékonysági estet rendeztek Máté Szalkán, Viraszkó Szilvia kolléganőnk ott volt, és többek között Hauser Adriennel is beszélgetett pár percreig. Milyen célból rendezik itt Máté Szalkán ezt a jótékonysági estet ma? Ennek az eseménynek most a fő célja a Máté Szalkai Kórház javára orvosdiagnosztikai műszereket szeretnénk vásárolni. Kik lesznek a fellépői az estnek? Az est két részből áll, az első részben tehetséges gyerekeket fogunk szerepeltetni, ugyanis van egy olyan programunk, hogy a tehetséges ifjúságért, amely keretein belül minden évben díjazzuk az általános iskolás gyerekeket, akik valamilyen területen tehetségesek, kiemelkednek, és most közülük válogattunk olyan gyerekeket, akiket színpadra tudunk állítani, mert természetesen nem csak olyan díjazottaink vannak, akik szépen mondanak, verset táncolnak, énekelnek, hanem ugye a más területeken is lehetnek tehetségesek, de a mai este azokról a fiatalokról szól, akik a színpadon is meg tudják mutatni magukat. Mennyire volt könnyű Hauser Adriennt fölkérni egy ilyen jótékonysági estre, aki ugye Máté Szalkai? Adrien nagyon nagy örömmel fogadta el a meghívásunkat, és ez nekünk nagyon nagy megtiszteltetés. Ő nagyon szépen beszél Máté Szalkáról, hiszen itt élnek a szülei, a testvére, nagyon szeret ide hazalátogatni, úgyhogy mindig jó szívvel jön ide a városunkba. Nagyon örülök, hogy ezen az alkalmon újra itt lehetek, és izgulok is, úgyhogy ez egy érdekes érzés, és nagyon jó. Milyen volt az idei évad eddig? Hol koncertezett mostanában? A legutolsó koncert az Brüsszelben volt, egy Bartók fesztiválon. Sok minden volt. Egyébként azelőtt pont megint Brüsszelben volt egy zongora fesztiválon, tehát ez két különböző rendezés. És sorozatban vidéken, Budapesten, a Magyar Rádióban, és hát készülök mindenféle dologra. Ezeket most nem tudom felsorolni, a legérdekesebb az a kanadai turné lesz nyáron. Kurzusokat tart mostanában fiataloknak? Kurzusokat, hát Kanadában pont tanítani is fogok kinti fiatalokat, plusz kamarazene is lesz, ez egy turné, hát majdnem egy hónapig kint leszek, úgyhogy ott lesz egy ilyen élményem. Egyébként szívesen tartok itthon is, hogyha hívnak. Most ebben a pillanatban nincs ilyen. Mennyire jó szívvel vállalja el jótékonysági rendezvényeknek a fellépését? Nagyon jó szívvel, és Máté Szalka az egy kimagasló dolog ugye az életemben, természetesen nem kérdés, és nagyon szívesen. Visszatérve csak annyit, hogy ebben a hónapban 4 jótékonysági koncertet adok mindenfelé, egyéb helyeken, Magyarországon, vidéken. Mi az, amit hallhat itt ma a Máté Szalkai közönség öntől? Metner korszakomban vagyok. Metner egy orosz zeneszerző, német gyökerekkel, nagyon érdekes. Az orosz zongoristák és az orosz zongoriskola nagyon foglalkoztatja ezt a szerzőt, Magyarországon kevésbé, kicsit Rachmaninovos. És így a Metner meséiből fogok egy párat eljátszani, Chopin Empromptüt és Bartókot, mert most Bartók év is van, és Bartókban nagyon elmélyedtem. A Bartók Allegro Barbarót.
Erdélyben jártak a jókai, sok erről fogok beszélgetni az igazgatóval, valamint az egyik tanulóval, Sipos Kunt Kötönyné, Teca néni van itt velem szemben, valamint Gombos Éva Eszter, szervusztok! Szervusztok! Jó estét kívánunk! Határtalanul programmal kapcsolatosan már nagyon sokszor voltál vendégem, ám mégis azért egy ilyen kis mini összegzést érdemes szerintem itt előadni, hogy mióta is van kapcsolatban ezzel a programmal az iskola, és egyáltalán miért tartja az intézmény vezetősége fontosnak ezt a programot? Ahogy ez az egész program, a Határtalan program megjelent az országban, és kiírták a lehetőségeket, azóta részt veszünk, és minden évben pályázunk. Ötödik alkalommal voltunk elcsatolt területeken, magyar lakta határon túli területeken, mindegyiknek megvolt a maga célja és üzenete. Nagyon fontos, hogy a gyerekek, akár ez a korosztály, akár a középiskolás korosztály ne menjen úgy el az iskolából, hogy ne tudja, hogy hol vannak még magyar testvéreink. Mi magunk mindig református iskolákat is fölkeresünk, és most Erdélybe sikerült elmenni, és mivel márciusban voltunk, eleve a terv úgy volt, a pályázati kiírásunk és az szent üzenetünk, hogy haza és szabadság, és a szabadságharc emlékére tettük meg ezt a nagy utat. Mennyire volt jó ez a kirándulás, Éva? Arra gondolok, hogy mi az, ami egyből eszedbe jutott, vagy akár elkezdtetek beszélgetni az osztálytársakkal, iskolatársakkal, mi az, amit neked adott ez a kirándulás Erdélyben? Hát mi már az út közben is, és miután hazaértünk, akkor is egyből elkezdtünk beszélni, hogy milyen jó volt hallani ott is magyar szavakat, és meglátni, hogy ott is milyen sok magyar ember él. Mint helyszínekként olyan helyek ugranak be elsőnek, mint Gyulafehérvár vagy Kolozsvár, ott is nagyon sok szép helyen jártunk. Ugye, ahogy Teca néni is említette, hogy az 1848 és 49-es szabadságharc emlékhelyét néztük meg, és hozzám legközelebb az aradi szabadságszobornak a megkoszorozását, és ott is jó volt látni, hogy két fiatal fiú beállt közénk, és velünk együtt énekelték a himnuszt. Ó, ez nagyon megható lehetett, azt a mindenit. Viszont az odafelé úton nem csak beszélgetni tudtatok, hanem olvasgatni is, hiszen készül minden egyes hasonló kirándulásra egy-egy kiadvány, lényegében nektek, diákoknak, hogy felkészüljetek, hogy hova mentek, mit fogtok csinálni. A mostani, a márciusi kiadvány vagy füzet, az mit tartalmazott? Hát ugye a program menetét tartalmazza, a 4 napot, hogy hova fogunk menni. Kezdetnek ugye Nagyvárad, utána templomokat néztünk meg főként, aztán Kolozsváron nagyon sokat járt, sok mindent tekinthettünk meg, nagyon sokat bejártuk szinte az egész várost. Aztán ugye... Voltatok még Nagyenyeden is talán? Igen, ott is voltunk. Uh-huh. Nagyon gyönyörű város. Milyen élményekkel tértek vissza a fiatalok? Mit látsz rajtuk, Teca néni? Igazából maradandó élményekkel. Voltunk 80-an. Azért ez ne elég sok. Az két busznyi gyerek. Ez két busznyi gyerek. Ehhez igazítani minden egyes mozdulatot. Tehát ez logisztikailag is elég nehéz volt. Azok a területek, ahol voltunk, kimondottan magyar területek, magyar családoknál szálltunk meg. Uh-huh. Ez egy nagyon nagy meglepetés volt nekem is, hogy falusi turizmus keretében külön családonként voltunk, 4-5-en, és a gyerekeknek ez nagyon jól esett, ez nagyon nagy élmény volt. Hogy sokkal közelebb éreztétek magatokat. Így van. Igen. Egészhez, Erdélyhez. Igen, és igazából azok a kis előadások, azok az előkészítő órák, és azok a visszacsatolandó órák, amik hozzátartoznak egy ilyen előkészítéshez, egy ilyen úthoz, egy ilyen kimondottan nagy programhoz, projekthez. Mert hogy ez így működik? Ez így működik, hogy vannak előkészítő órák, és ebben történelem, irodalom, ének, mindenféle tájékoztatás, és mindenről tudunk, hogy hova megyünk, és sokkal miért hamarabb megyünk. Meg is ragad az emberben, igen. Hogy gondolod, Éva? Tehát jobban tudtok így tanulni, hogy látod, érzed, tapasztalad, koszorúzod?
Hát szerintem sokkal jobban, mint hogy csak úgy a könyvből megismerjük, és jó volt látni azokat a helyeket és azokat az eseményeket felidézni, amiket eddig csak tanultunk. És mindig diákok készülnek, és diákok kis előadása, verselése, éneklése, és ez így válik személyessé. És egészen biztos vagyok, hogy abban is, hogy később, amikor felnőttek lesznek, akkor ők is így tudják ezt átadni. A nézők az elmúlt pillanatokban azért láthattak már fotókat, képeket, amik ott készültek Erdélyben a kirándulások alkalmával, illetve a kirándulás alkalmával. Mi jöhet még ezután? Gondolok itt arra, hogy van esetleg már terv egy következő hasonló nyertes kirándulásra. Van. Tegnap tudtuk meg. Igen, akkor és most Délvidék lesz. Igen. Délvidék. És merre pontosan? Van már ötlet, vagy ez még a jövő zenéje? Székely Kevin. Voltunk az első út, tehát 5 éve voltunk Délvidéken, minden országrészt végigjártunk, és most is az. Tehát kimondottan a székelyek, áttelepült székelyek területére megyünk most is. És hát a csodát látjuk ott is. Éva, most 7-es vagy, jövőre akkor megvan az úti cél, még 8-ban. Én köszönöm szépen, hogy elfogadtátok a meghívásunkat, önök pedig még maradjanak köszönöm. Velünk, hiszen a Múzeum Café nevezetű kiadvánnyal ismerkedhetnek meg, hogyha jól emlékszem, az 51. lapszámot mutatták be itt Nyíregyházán. Nagy Boglárka összefoglalója következik. Lapszám bemutatóval érkezett Nyíregyházára a Múzeum Café új főszerkesztője. A 10 éves folyóirat a Múzeumok és a Magyar Múzeológia magazinja idei első megjelent lapszáma már az 51. A lap új főszerkesztője Géczi Emőke ismertette a megújult kiadványt, amely ezentúl több szakszerkesztővel dolgozik, valamint könyvformátumban jelenik meg. Valaki kezébe fogja a lapot, akkor egy egészen más lapot fog a kezébe, már csak azért is, mert könyvformátumú az új lap, az eddigi magazinformátummal ellentétben. És az egész tematikát ennek megfelelően alakítottuk át. Mélyebb kutatási témákkal foglalkozunk, kicsit könyvszerűbb alap, és szeretnénk, hogyha használata is kicsit a könyvek felé vinné el a dolgot. Tehát, hogy ez egy olyan periódika, amely könyvként használható. A Magyar Múzeológiának jelenleg kevés fóruma van. A magazinnal ezt a hiányt szeretnék pótolni. Nagyon sok olyan felület hiányzik, ahol olyan kutatási területekről, vagy kurátori koncepciókról, vagy olyan személyek bemutatásáról lehetne szó, amit mi itt a Múzeum Caféban meg tudunk tenni. Tehát egy picit a tudomány felé lépünk el, és egy picit jobban ki szeretnénk szolgálni a szakmát. Ebben az irányba változott az egész koncepció. A magazin első lapszáma még 2007. októberében jelent meg, az évek során viszonylag kevés szakember dolgozott a lapnál, most azonban főleg szakszerkesztők állítják össze a magazint. A fő téma az épített kultúrás örökségnek a jelenlegi állapota, tehát olyan kastélyok, elsősorban kastélyok, másodszorban kolostorok, zsinagógák, templomok, amelyek funkciót váltottak az elmúlt évszázadokban, de leginkább 1945 után. És egy ilyen állapotfelmérést nézünk meg, hogy több cikken keresztül és egy fotóesszén keresztül, hogy ez a hagyaték, amelyik ránk maradt, és ez a címe is a lapnak, az alcíme ennek a számnak, hogy hagyaték, hogy ezzel a hagyatékkal hogyan bántunk az elmúlt évtizedekben. A következő számban a Nemzeti Múzeummal fogunk foglalkozni egy picit, hiszen ott egy főszerkesztőváltás lesz nyár folyamán, aztán pedig a Budai Várral, mint egy ilyen furcsa múzeum negyeddel. Tehát mindig felvetünk egy problémát, és ahhoz rendelünk hozzá szerzőket, múzeumokat, témákat, amelyek ezt a problémát segítenek megközelíteni. A szerkesztőség célja, hogy a lapra ne csak magazinként tekintsenek az olvasók, hanem mind könyvre is ezentúl, amit bármikor újra levehetnek a polcról. A mai műsorban megismerhették az olasz konyhát, az ukrán borstlevest, a lengyel, valamint a kínai gasztronómiával is ismerkedhettek egy kicsit, remélem tetszett a műsor. A második felvonásban pedig volt szó a nyírbátori zenélésről és a jókaisok erdélyi kirándulásáról. Ne feledjék, egy hét múlva újabb víkenddel jelentkezünk, addig is szép hétvégét kívánok, jövő hétre pedig kitartást, a viszontlátásra!